Sziasztok, szeretettel üdvözlök mindenkit! Én Zsebi vagyok, mi vagyunk a Kamélán Camp, Laci pedig a kamera mögé, de később majd őt is láthatjátok. Laci? Hello, én vagyok itt a kameramen. A mai nap azért jelentkeztünk be így élőadásban, mert nagyon sokan írtak nekünk különböző kérdéseket a Facebook Messenger oldalunkon, és az egyik leggyakoribb téma az elesség állatok. Ekkor a ládában tartjuk mi az elesség állatainkat, ebből most jelenleg 23 darab van. Nem tudunk 23 dobozt behozni ebbe a kis iroda részbe. Itt ilyen praktikus megoldásban gondolkodtunk, úgyhogy itt láthattok kis műanyag poharakat, amiben különböző elesség állatokat különböző méretben tettünk. A hátam mögött pedig három kedves ajándék, amit ugye az évben során kaptunk tőletek, Norbiértől, Márkéktól és kedves szomszédunktól, aki ilyen hihetetlen jó fonografikákat készít. Ezeket saját kezüleg készítették nekünk, meglepetésben, nagyon örültünk neki, és azóta is becsben tartjuk. Szóval, hogyha szeretnétek a Gábortól ilyen fonografikát rendelni, akkor nagyon szívesen megadjuk az elérhetőségét. No, tehát a 23 láda helyett hoztunk nektek néhány poharat. Nálunk itt a tenyészetben minden állatból minden méretet kell tartsunk, hiszen ugye különböző méretű állataink vannak, különböző méretű eleséggel kell etessük őket. Hát itt több liter eleség állat fogy nálunk, ebben benne van minden típusú eleség. Ezeket most szeretnénk nektek így személyesen megmutatni. Mert nálunk ugye az első a kis kaméleonok kelés után muslicával kezdik a kis életüket. Tehát a mini muslica az kifejezetten azoknak a kaméleonoknak a számára tenyésztjük, amelyek kisebb méretben kelnek, mint a társai, és ezáltal még akár a muslica is nagyobb méretű lehet. Köszönjük szépen a felajánlását egy nagyon kedves békás tenyésztőnek, akihez elutazhattunk és el tudtuk indítani vele az állományunkat. Második méret pedig a hagyományos muslica, amit kifejezetten szeretnek rákcsálni a kis kaméleónak, nagyon ügyesen vadásznak, mert meglepően. Mi tenyésztjük? Így van, ezeket mi tenyésztjük kifejezetten nagy adagot, tehát ilyen 24 pohárral szoktunk hetente gyártani, ehhez jön még hozzá a mini muslica, úgyhogy ilyen 30 pohárral körülbelül elfogynálunk hetente, vagy hát heti rendszerességgel oltjuk le az új állományt. Kezdő tenyésztők is sokan megkeresnek bennünket, hogy mit hogyan kéne csinálni. Sziasztok! Amit el szoktam mondani mindig, hogy egy elég komplikált vagy összetett dolog, tehát nagyon sok mindenre kell figyelni, és nagyon sok helyigénye van ennek a dolognak, nagyon sok mindent kell, mielőtt belevágtok a kaméleon tenyésztésbe, nagyon sok mindent meg kell tanulni. Többek közt mondjuk a muslicák gyártása, és ezekre már előre fel kell készülni, tehát nem akkor kell kapkodni, amikor a nyakatokra keltek az állatok, hanem ezt hónapokkal előre akár ezt be kell gyakorolni, ezt tudni kell, ez lenne a tanácsunk. Közben megjött kiskutyánk is, a kis cukiság, lépni nem lehet tőle, dolgozni nem lehet tőle, de így szeretjük. Na tehát a muslicák után az első, vagyis hát kombinálni szoktuk, az a napos tücsök, ez követi, ugye ahogy nőnek az állatok, nyilván az eleséget is növelni kell hozzá, ez a következő méretünk. Hát ez itt ugye a következő méret, amit már ugye kicsit nagyobb bacska kaméleonok szoktak enni. Na és ez a méret az, amit már ugye olyan állatok is ehetnek, amik, hogyha nálunk vásároltok, ezt a méretet már meg tudják veszélytelenül enni. Az első szabály igazából a méret kiválasztására, mi azt szoktuk javasolni, hogy ami a szájába belefér, könnyen meg tudja inni, hiszen ők azért nem rágcsálják szanaszét az eleséget, hanem maximum egyet-kettőt ráharapnak, és egyben megpróbálják lenyelni. Éppen emiatt ugye túl nagy eleséget nem szabad nekik adni, nehogy fulladáshoz bevessen. A másik pedig az, hogy például a túl nagy eleséget látnak, akkor sokszor megijednek, és nem is mennek oda a tálhoz. Figyelni kell arra is, hogy túl kicsi eleséget se kapjanak, hiszen a túl kicsi meg nem kelti fel az érdeklődését. Nem nagyon fognak nőni sem tőle. Így van, tehát visszamaradnak a felelősség. Ezzel mindig folyamatosan napra késznek kell lenni, főleg ekkora állománynál, mint a miénk. Tücsökben ugye nem nagyon használjuk, vagy próbáltuk igazándiból több megoldást. A banán tücsköt azt próbáltuk, mi most már jobban a barna tücsköt használjuk. A banán tücsökkel az volt a tapasztalatunk, hogy a párduc kaméleonok annyira nem preferálják, tehát nem annyira szeretik.
valamint a növendékeknél azt tapasztaltuk, hogy ha mondjuk veszünk nagyon kis méretet banántücsökből, sokkal gyorsabban fejlődik, mint a kaméleon maga. Ha esetleg bemarad a terráriumba, vagy pedig éppenséggel, vagy ha ugye, mi heti rendszerességgel rendeljük az ereségállatot, nagyon gyorsan fejlődik a banántücsök, hogy elképzelhető, hogy a következő hétre annyit nő, hogy túllevi a kaméleon. Egy kedves ismerősünktől kaptunk egy tenyész csapatot, egy sávos tücsök, most hoztuk a múlt héten, annyira nem néztem utána. Most van egy kisebb mennyiség nálunk, de nagyon fénysebességgel mozognak, köszönjük szépen kedves barátunknak, úgyhogy azt egyelőre most így várjuk, hogy mi történik vele. Még az állatoknak nem adtuk kóstolva, tehát nem tudjuk, hogy mennyire szeretik, mert egyelőre próbáljuk bent tartani a ládához. Na hát aztán a következő ereségállatunk, amit használunk, az a csoki csótány. Ilyen egész kicsi mérettől mindenféle méretben a rendelkezésünk áll. Ők ilyen gömendékek. Aztán itt van egy ilyen szubadult méret, ez már egy ilyen közepes méret, és akkor itt vannak a felnőttek. A csoki csótányokról azt kell tudni, hogy viszonylag jó százalékban megeszik az állatok. Ha leejtik a földre, akkor nagyon gyorsan mozognak, nagyon gyorsan elbújnak, főleg ha egy ilyen 2 deci mennyiséget mondjuk esetleg leejtünk a földre, akkor az esélytelen összeszedni. Aztán itt van a következő jelenség állatunk a dúbia, ők ilyen kisebb méretnek, argentin csótánynak is hívják, itt vannak ilyen kisebb méretek belőle. Hát ez már azért haladóknak való, főleg a felnőttek, mert azért ezt már hogy nem mindenki szokta tolerálni. Ezekkel még nincs annyira probléma. Ő egy felnőtt méret, tehát ő azért úgy nem kicsi. Kifejezetten anyukák kedvenc. Vannak, akik megkérdezik, hogy lehetne, hogy valami más eleséget adjanak az élő eleség helyett a kaméleonnak. A válaszunk sajnos nem. Hát ezzel szokott lenni már egy kis probléma, de meg lehet szokni, meg lehet tanulni kezelni őket. Amit tudni kell róluk, hogy szeretik az állatok, hajlamosak egyébként arra, hogy az etető tálba meglapulnak, tehát képesek ilyen halatnak tetetni magukat, tehát elég rutinosak, és akkor az állatnak ugye nem fogja fölkelteni az érdeklődését. Kedves anyukák, kedves hölgyek, hajrá! Jó, tehát idő kérdése, vannak más családtagok, akikre rá lehet bízni, de idő után az ember megszokja a tapintásukat, az, hogy mászik rajta. Na, a következő versenyzőnk a sáska, és ők ilyen kisebb méretek, őket ilyen növendékeknek. Mindjárt akkor kell kapni egyet. Ez egy felnőtt példány. Itt van előttem, ő szintén nem kicsi darab, ilyen 5-6 centis példány. Őt jobban a felnőtt hímeknek adjuk, ővel azért csínyen kell bánni. Nem javasoljuk annyira az állatokat túletetni. Finoman kell azért az ereséggel bánni, főleg az ilyen nagyméretűvel. Elég sok probléma van, főleg kezdőként a túletetéssel. Tehát vigyázzunk azért ezzel, mert nem az a cél, hogy felhizdaljuk az állatot, hanem az a cél, hogy életben maradjon. Erre azért figyeljünk oda, jó? Ezek lettek volna igazándiból a fő eleség állataink, tehát amit mi használunk. Alkalomszerűen használunk még más jellegű eleségállatokat is, nasinak esetleg, vagy amit esetleg ritkábban tudunk beszerezni. Amit még használunk, az a viaszmoldárva. Ezt saját magunk tenyésztjük egy speciális magunk által készített tápkeverékkel. Van még a katonaléd lárva. Itt ezek már csak most éppen nincsen friss belőlem, csak bábokat találtunk itt, meg kikelt tokokat. Ezt szoktuk vásárolni, itt ezt nem lehet kapni. Jó eleségállat. Nagyon hirtelen kelnek, hirtelen fog a nyakadra kelni, hőfokkal lehet játszani, melegben gyorsabban kelnek, ha beteszed hűtőbe, akkor lassan lehet egy kicsit eltolni a kelést. Nehéz őket elkapni, vagy nehéz velük viszonylag etetni a katonaléggyel, beteszed kicsit hűtőbe, lelassulnak, és akkor utána el lehet kapni, tehát nincs vele probléma. Amúgy a fényre mennek, hogy rajta teszed a terrárium ajtajába, hogy jó százalékkal belepülnek. Akkor van gond, amikor mondjuk egy dobozban van egy 200 darab, és mondjuk azt kicsit nehéz föletetni, vagy azt, akkor azért szalaszét tudnak repülni. Na, mindjárt mutatom a viaszmolyt, jó, hogy ezt hogy csináljuk. Átalakított kávés dobozban neveljük őket, ennek hálósa meg van csinálva a teteje. Itt vannak ilyen jó kövér példányok benne. Elég nagy mennyiség van egy ilyen dobozban. Darálják a tápot gyakorlatilag, folyamatosan figyelni kell azért rájuk, de iszonyat mennyiséget föl lehet belőle nevelni.
Nyilván azért ezt mi is masinak használjuk. Aztán amire figyelni kell, akármilyen hálót teszel az edényre, biztos, hogy ki fognak jönni. Majd meg akartam mutatni a sáskát, próbálok egyet előbbat elkapni. A hátsó lába, nem tudom mennyire látszik, ezeknek elég ilyen fűrészes. Ezt azért mi a nagyobb példányoknál leszoktuk tépni. Mert azt mondjátok, hogy ez nem egy barátságos dolog, de nagyon kemény, mint a vasfűrészlap, egy olyan szerkezete van ennek a lábnak, tehát célszerű leszedni. Hát a sáska nem annyira örül neki, de nagyjából ez egy olyan 2 másodperc, ahol úgyis befejezi a földi pályafutását, tehát annyira már nem számít neki. Na, ezek lennének a mi jelenségállataink, amiket használunk. Amivel mi nem etetünk, az a liszkukat, nem nagy tápértéke van. A sejemhernyó szintén nagy mennyiségben, annyira nem szeretjük, mert nagyon nehéz, nem is egy olcsó eleség, és nem nagyon könnyű tisztán tartani. Nagyon magas a zsírtartalma, tehát így ez van. Abszolút csak nasinak lehet használni. Én azt mondom, ha használjátok, akkor inkább úgy, hogy megveszitek, fölötetitek, tehát fölösleges tartogatni, mert nagyon nagy koszt csinál maga körül. Gyászbogárlárvát soha nem próbáltuk, tehát nem tudunk róla mit mondani. Valaki eteti, valaki nem. Tenyésztő ismerősöktől hallottuk ilyen történeteket, hogy elpusztult tőle kaméraon. Nekünk is volt olyan állat, hogy eladtuk, és gyakorlatilag jól megetették gyászbogárlárvával, és majdnem elhullott az állat, de aztán utána talpra állt szerencsére. A tücsök, csótány, dubia argentin csótány, sáska, ez mehet fő eleségnek. Katonalégy lárvák is, katonalégy is, ezek főleg azok nagyon magas kalcium tartalmúak. Tehát azokat egészen nyugodtan adjátok őket minden etetésre. Nyilván minél változatosabb az etetés, annál jobb a szubadult méretű sáskák, nem annyira barátságosak, elég jól oda tudnak rúgni különben a lábukkal, úgyhogy könnyű őket leejteni. Na, mert így ki is mászik hozzánk, úgy látom. Ugye mi gyakorlatilag nagy mennyiségű állattal rendelkezünk, tehát az eleség állatot azt tenyésztőktől vásároljuk. Tehát mindig vita kérdés, hogy gyűjtsünk a természetben eleséget, vagy ne gyűjtsünk. Van olyan barátunk, aki mindent rendszeresen, tehát póktól elkezdve mindent etet az állataival, gyönyörűek az állatai, csak természetből gyűjti, vagy amikor van lehetősége, természetben gyűjti a eleséget. Nem tapasztalt problémát. Most minden nem lehet kiküszöbölni, igyekezzünk azért jó helyről vásárolni. Ami még javaslatom lenne, hogy a felnőtt méretnél egy kisebb méretet vásároljunk, azok általában fiatalabb állatok, kisebb méretűek, puhábbak. Nagyon sokszor a elhullást lehet tapasztalni sáskáknál, tehát annyira öreg állatok már, hogy magától elhullik. Sokan, akik ugye lakótelepi lakásban élnek, ugye az is egy szempont lehet, hogy ne cipeljen éjszaka a tücsök. Erre az a javaslatunk szintén, hogy a felnőtt tücsök helyett közepes méretű tücsköt vegyetek, ami még ugye nem cipel, hiszen ugye nem érte el a végleges méretét. És az egyéb állatok, amiket itt most felsoroltunk nektek, ezek mind csöndesek, úgyhogy nyugodtan próbálkozzatok vele. Előfordulhat, hogy elsőre nem fogja megenni az állat, esetleg keverjétek össze tücsökkel, hát ha esetleg félrelő és véletlenül megeszt egy másik eleséget, amivel szintén esetleg rájön, hogy ez finom falat. A kaméra alatt van egy olyan szokása, egyébként főleg mi a párhuzamos kamérában van egy nagyon nagy tapasztalatunk, képesek az eleség mellett éjjel halni, tehát amit nem akar megenni, azt nem fogja megenni. Előfordulhat, hogy egy jó ideig megeszi mondjuk a tücsköt, majd egyszer csak nem fogadja el. Váltani kell eleségállatot, próbálkozni kell mérettel, eleségállat fajtájával, tehát sajnos erre oda kell figyelni. Esetleg kell neki hagyni egy koplalólapot, és akkor utána nagyobb kedvel fut neki az evésnek. Tudom, hogy kivenni a dobozból, hogy ne vászol a kezemre, és ne szorodjon szét a lakásra. Ezt megpróbálom most bemutatni nektek, hogy mi nagy tételnél ezt hogy csináljuk. Ami úgy szoktuk csinálni, hogy ebben a nagy nálába betesszük ezt a kisebbet, és akkor egy tojást tartó darabról, mondjuk erről, hoppa, egy meg is lépett, hátintücsök. Kicsök, meg. Szerencsére nekünk van egy ilyen kutyánk, ahol utána nincsen hulladék. Na tehát ebbe a kisebb nálába átadjuk a tücsköket. Itt ugye amit leráztunk a tojást tartóról, akkor itt most viszonylag ezek tisztek a tücskök, de ugye hogyha van egy kis szemét vagy bármi ürülék, vagy vedlés darabok ugye a ládába, a nagy ládába, akkor ugye az ebbe a kis ládába átkerül, és akkor ugye ebből szoktuk így átmászatni pohárba, és akkor ezt vitaminozzuk itt.
Így ebből nem fog megszökni, tehát nyugodtan lehet hozni, vinni a lakásba, és akkor ezt így lehet beönteni az állatnak. És akkor mutatjuk így gyorsan, jó, hogy milyen tálakat szoktunk javasolni. Az első és legegyszerűbb, ez a klasszikus tücskös doboz, ugye ebben tudjátok megvásárolni az ereséget a boltokban, ebben is nagyon gyönyörűen benne marad. Igen, hogyha ha vitaminos a tücsök, vagy a doboz, akkor, vagy esetleg kicsit koszosabb, akkor előfordulhat, hogy fölmászik a tücsök, meg ebből a műanyagból az elég szépen ki tudok ugrani. A másik, amit szoktunk használni, ez a kerámia tál. Amit tapasztaltunk ebből, hogy ebből nem ugrik ki a tücsök valamiért, tehát valószínűleg annyira sima a felület, hogy se kimászni, se kiugrani nem tud. Tehát mi ezeket a tálakat szoktunk használni, ezt nagyon könnyű mosni, tisztán tartani. Na aztán nézzük a vitaminozást. Hát, ami legelterjedtebb vitamin Magyarországon, az ez a három típus. A legkönnyebben viszonylag beszerezhető. Mi főképpen a D3 nélküli kálciumot használjuk, ez a fő, ezt minden etetéshez adjuk. Ezt a D3-as vitamint ezt alkalomszerűen szoktuk adni. Jobban inkább azoknak szoktuk javasolni, akinek kompakt fénycső van. Azért oda kell egy kis D3 pótlás. Multivitaminnek ezt használjuk. Tesztelést alatt van másik gyártónak is a keveréke. Jók a tapasztalatok vele, de egyelőre mondunk még rá semmit, mert most kezdtük el egy pár hónapja használni. De vendégeknél jól fejlődnek az állatok. Tehát a kisméretű állatokat azt minden nap edetjük, tehát azokat gyakorlatilag az egész minik azok korlátlanul kapják az ereséget. Mondjuk ilyen egy éves korig nyugodtan mehetnek itt naponta az ereség, vagy egy 10 hónapos korig, attól is függ, inkább az állat méretétől is függ, mert nem egyforma gyorsan nőnek az állatok, tehát amelyik lassabban fejlődik, annak mehet bőven a kaja, amelyik nagyon gyorsan fejlődik, az kicsit jobban vissza kell azért fogni, hogy azért ne legyen túl kövér. Felnőtt állatokat mi két naponta etetjük. Ereségállatok etetése. Mivel nagy tételben tartjuk az ereségállatot, tehát több liter elfogy hetente, mi a tenyésztőtől hozunk tápot, boltokba is lehet kapni többféle rovartápot, amit adunk nekik, azok a különféle zöldségek, sárgarépa, gyümölcsöt is lehet, almát, céklát, téli időszakban esetleg sütőtököt, bármilyen édes dologra mennek. Amit még nagyon szeretnek, a tücskök is, ha valaki kertes házban, még a pingponglevél. A sáskákat azt a zöldeleségen tartjuk, azt pingponglevéllel szoktuk edetni, abszolút jó, megeszik. Tehát azért nem hoztunk be nekünk ezeket a nagy ládákat, mert 23 nagy ládánk van, nagyon sokat gondolkodtuk rajta, hogy tudnánk ezt így nektek bemutatni. Ugye nekünk azért kell ennyiféle ereségállat, meg ennyiféle minden, és most úgy néz ki a dolog, hogy 112 felnőtt állatunk van, valamint most 249 növendék növekszik a tenyészetünkbe. 14 lokalitásból van jelen állás, egy Pallas kameleon növendékünk. Ez úgy gondolom, hogy nem biztos, hogy csak Magyarországon, akár európai szinten is egyedülálló állatok számát tekintve mindenképpen. Amit még nagyon sokszor kérdeztek tőlünk, főleg kezdő tenyésztők, nem szoktuk megmutatni. Én úgy gondolom, hogy megmutatom, sokszor kérdés a keltető. Mibe keltetünk, hogyan keltetünk, keltetési hőfokok. Ezek a keltetőink vannak, én gyártottam őket, italhűtőből készültek. Egy kis átalakítással, nem olyan kis átalakítással, de hűteni-fűteni tudnak. Amit nem fogtok tőlünk megtudni, a keltetési hőfok. Ez sajnos nekünk is egy olyan évekig tartó tapasztalat alapján, mert mindenkinek megvan a saját szisztémája, ne haragudjatok megérte. Ez úgy gondolom, hogy egy olyan szakmai, úgymond titok a részünkről, nekünk is évek tapasztalata van, mert nagyon sok kudarc van ebben a dologban. Az egyik keltetőnek megmutatnám a belsejét, most néztem át a tojásokat egy fél órája. Jelenleg ebben a keltetőben 531 tojás van, ők növekednek, ők kelés előtt vannak, tehát ők várhatóan egy olyan 3 hónapon belül ki fognak kelni nálunk. Ezek tavaszra, nyár elejére lesznek elérhető állatok belőlük. Úgy gondolom, hogy eddig is, akinek tudtunk, mindenben segítettünk, nyugodtan kérdezzetek. Ha a kérdés van, ugyanúgy keressetek, mint eddig. Ha a növendékre van szükségetek, nyugodtan bármikor megtaláltok bennünket, nálunk mindig van. Terraplázán ott leszünk, elég jó kis állományt tudunk vinni, úgy néz ki. Köszönjük szépen, hogy velünk voltatok. Mint Laci elmondta itt a úgynevezett statisztikai adatokat, tehát elég sok állattal foglalkozunk napi szinten, amikor van időnk, akkor megpróbálunk nektek egy-egy ilyen rövidebb videóval készülni. Nézzétek el nekünk, ha erre nem nagyon marad időnk, hiszen elsők az állatok,
a szabadidőnkben pedig nagyon sok... Ami nincs. Nagyon sok, amire nem tulajdonosan amúgy is tartjuk a kapcsolatot, úgyhogy a még maradékabb időben akkor pedig készülünk nektek új videókkal, hogyha szeretnétek valamilyen témáról még több információt találni, akkor írjátok meg nekünk akár messenger üzenetben, vagy ide hozzászólásként. Yeah. Még egy dolog jutott eszembe, yeah. Bocsánat, hogy az elesség állatok tápláláshoz még annyit hozzátennénk, hogy tehát érdemes esetleg az elességet is egy kicsit így fel tudjuk hozni, hogy minél magasabb legyen a tápértéke, ezt ugye jó minőségű elességgel, esetleg virágpor alkalmazásával tudjuk elérni. Ezt szerettem volna még hozzátenni. Tehát, hogyha bármi más kérdésen, amiről itt nem esett szó, akár ezzel a témával kapcsolatban, vagy akár más témával kapcsolatban, és szeretnétek róla többet tudni, akkor írjatok nekünk, keresetek bizalommal, és amint időnk engedi, mindenképpen vagy egy élő videót, vagy egy előre felvett videóval fogunk nektek válaszolni. Szerintem nem volt Erről úgy gondolom, hogy vállaljuk az élő videónak a véleságát. Ilyenek vagyunk, tehát ennyi. Ennyit tudunk, ahogy elhozottam mondani. Honlapunkon a www, mögöttünk láthatjátok, www.kamelonkamp.eu, ti ugye pont fordítva látjátok sajnos, már néhány tudnivalót elkezdtünk megosztani a kamelon tartással kapcsolatban. Az első, amit megosztottunk, hogy milyen terráriumot, milyen UV lámpát és milyen talajt választunk. Ha esetleg még nem jártatok az oldalunkon, akkor keressétek fel a tudástárban megtalálható mindent. Ezeket az információkat még fel fogjuk tölteni. Nyilván egy kicsit ilyen rövidített formában, hiszen elég hosszúra sikeredett ez a videó. Reméljük, hogy hasznos információkkal is tudtunk szolgálni. Bízunk benne, hogy a későbbiekben is velünk lesztek a videóink alatt, úgyhogy mindenkinek szép estét kívánunk. Máté kutyánk is. Valószínűleg már unja itt a történetre. Hol vagy? Jól van. Akkor sziasztok, Kamelon Camp kedvelők, és olyanok is, akik eddig még nem kedveltétek az oldalunkat. Másítok az oldalunkat. Fent vagyunk minden média felületen, Facebookon, Instagramon, TikTokon, úgyhogy, ja. Sőt, YouTube-on is. Így van. Úgyhogy ezt a videót is meg fogjátok majd találni YouTube-on, sőt, később visszanézhetitek ennek teljes tartalmát. Sziasztok! Sziasztok!